A tavalyi évben több mint 10 milliós kárt okozott az áradás Szálkán. Idén viszont a település már bebiztosította a védelmet, ugyanis elkészült a szálkai vízrendezés második üteme is. Teljesen új árokrendszeren keresztül folyik ezentúl a csapadék. A projektzáró rendezvény után Pálffy János polgármester vágta át a nemzeti színű szalagot. Leszakadt híd a szálkai árokban. Tavaly júniusi híradónkban mutattuk be a községet az ár levonulása után. 10 millió forintos károkat okozott a 2010-es esőzés a településen. Megfelelő szakhatósági, hatósági igazolásokat kell bemutatnunk, hogy itt az elmúlt 10 évben bizony volt annyi káresemény, amire azt mondja a pályáztató, hogy igen, de érdemes pénzt adni, hisz ha ez elkészül, akkor a faluban a káresemények csökkennek vagy megszűnnek, és erre érdemes pénzt áldozni. Beadtuk a pályázati dokumentációt, ennek volt egy hiánypótlás, amit novemberben teljesítettünk, és így a pályázatunk jogosult és teljes volt forma és tartalmi szempontból 2009. november 29-én. Idén viszont Szálka lakosságát nem veszélyezteti egy hasonló volumenű áradás, ugyanis elkészült a község vízrendezési projektjének második üteme is. Pálffy János polgármester ünnepélyes keretek között zárta le a projektet február 18-án pénteken. Nagyon örülünk, hogy erre a második ütemre is tudtunk pályázni, és pályázati pénzt tudtunk nyerni. A teljes beruházás az 88 millió forintba került, és 90%-os támogatottságú volt a pályázat, ami az önkormányzatnak 10% önerőt kell biztosítani. Ez azt jelenti, hogy közel 80 milliót nyertünk, és olyan 8 millió forint önrészt kell biztosítani. A második ütemnek az építési munkálatai mennyi időt vettek igénybe? Hát viszonylag az elég gyorsan ment, ugye ebben mindig belejátszik, főleg egy árok rendezésnél az időjárás, és hát volt olyan időszak, amikor jó idő volt, nem esett végig az eső, ez 4 hónap alatt lezajlott. Ez azért volt nagyon fontos, mert másképp félbe maradt volna a rendszer. És ugye Szálka település az a dombok között fekszik, és a víz a dombokról az a falu közepébe folyik össze, és pont az a rész nem volt még kész, ahonnét jön a víz. Úgyhogy ez az ütem, a másik ütem nagyon kellett ahhoz, hogy az egész rendszer, amit kitűztünk magunk elé, az elérje a célját és megfelelően működjön. A 2010-es árvízkárok úgy érik el a 10 millió forintot, hogy abban nem szerepel a két tó közötti töltés sérülése. Arra is pályáztunk, de nem sikerült pályázati pénzt nyerni, pedig ez egy nagyon fontos dolog lenne. De azért nem sikerült, mert ez külterületen van, és a Viszmajor helyzetekre csak belterületre lehet pályázni. De ezen a szakaszon, ahol elkészült most a vízrendezés, itt is minden évben több millió forint értékű Viszmajor károk keletkeztek, ahol mindig adtunk is be pályázatot, csak ugye ebben az esetben 60% a pályázható pénz, és 40% önerőt biztosítani kell a pályázat mellé, ami nagyon tetemes, és ezt minden évben meg kell ismételni, az előbb-utóbb elfogy az önkormányzat pénze. Az önkormányzat jelenleg egy harmadik ütemet is szeretne megvalósítani. Ennek a kiviteli tervei készen vannak, várjuk a pályázati kiírást, és ahogy megjelenik, akkor rögtön be is szeretnénk adni. Ez még egy olyan szakasz, ahonnét a településre lefolyhat bizonyos mennyiségű sár és iszap. Ez még ha el tudnak készülni, akkor szinte teljes egészében kész vagyunk.